Idén 100 éve, hogy aláírták a trianoni békediktátumot, amely során hazánk elvesztette területének 2/3-át, és a csonka Magyarország határain kívül rekedt több mint 3 millió magyar ember. Trianonra évtizedekig nem volt válasz. A szocializmusban nem lehetett beszélni róla, nem oktatták, sőt, tagadták. Ezt a szellemiséget továbbvitte a kommunista utódpárt, MSZP is. Úgynevezett nemzeti kérdésről. 2004. december 5-e gyásznap a rendszerváltás utáni magyar politika történetben, hiszen ekkor tagadta meg Gyurcsány Ferenc és kormánya a kettős állampolgárságot a külhoni magyaroktól. Az akkori baloldal politikai gyűlöletkampányra használta fel a csonka határokon kívül ragadt honfitársainkat, ezzel nagyon komoly sebeket okozva a nemzet testén. A trauma begyógyítására még 6 évet kellett várni. A 2010-ben 2/3-os többséggel megválasztott Orbán Viktor vezette kormány első döntései között volt, hogy megadta a lehetőséget a kettős állampolgárság megszerzésére a külhoni magyaroknak. Emellett június 4-ét a Nemzeti Összetartozás napjává nyilvánították. Ezzel a fontos, szimbolikus döntéssel hosszú évtizedek után végre helyére került a trianoni békediktátumról történő emlékezés. 2010 óta már több mint 1 millió külhoni magyar élt is a lehetőséggel, amely sok honfitársunk álmának valóra válását jelentette. Az elmúlt 10 év kormányzását minden pillanatban ez a felfogás jellemezte. Új nemzetegyesítő, külhoni magyarokat megbecsülő és támogató nemzetpolitika, amely során végre a csonkaország határain kívül rekedtek is azt érezhetik, hogy a nemzet részei. Az Orbán kormány 2010-ben újraindította a magyar állandó értekezletet, amelyen minden évben részt vesznek a külhoni magyarság képviselői. Emellett létrehozták a Magyar Diaszpóra Tanácsot is. A kabinet immár 10 éve folyamatosan támogatja a külhoni magyar szervezetek politikai törekvéseit és az érdekképviseletek megerősítését. A Fidesz-KDNP vezette kormány természetesen nem csak politikai, hanem gazdasági segítséget is nyújt a határainkon túlélő magyaroknak. Komoly források jutnak a magyar lakta településeken, például óvodák építésére, iskolák felújítására, a magyar nyelv és a kultúra megőrzését célzó programokra. Nemzetünk megmaradása a fiatalokon múlik. Éppen emiatt a kabinet több programot is elindított abból a célból, hogy az anyaországi és a külhoni magyarok találkozhassanak, barátkozhassanak. Ilyen kezdeményezés például a Határtalanul program. 2015 óta már több mint 300 ezer diák látogatott el határon túli területekre. A jövőbefektetés mellett a kormányzatnak fontos az épített örökség megvédése is. A magyar állam segítségével újítottak fel több templomot a Rómer Flóris terv keretein belül, de hazai forrásokból szépült meg többek között a szabadkai zsinagóga is. A gazdasági programok keretein belül a kormányzat célkitűzése a fiatal külhoni vállalkozók megsegítése is, amely célja a szülőföldön való megmaradás és munkahelyek teremtése. A magyar állam nagy hangsúlyt fektet a határon túli magyar területekre történő utazás könnyítésére is. Ennek eredményeképpen számos új határátkelő épült meg. Autópályák, gyorsforgalmi utak épültek Erdély, Muravidék és Felvidék irányába is a határig. De talán mindennél fontosabb az a tény, hogy a korábbi balliberális kormányokkal szemben az Orbán kormány határozottan fellép a külhoni magyarokat ért kisebbségi jogaikat sértő döntések ellen. Felvállalja és képviseli a külhoni magyarság érdekvédelmét nemzetközi fórumokon is. Ahol pedig lehetősége van, a szomszédos országokkal való partneri kapcsolatok kialakításával segíti a magyarság boldogulását. Végül a legfontosabb, hogy egyre többen érzik a lelki kötődést, az összetartozást. Elég csak a Dunaszerdahelyi dac meccseire gondolni. A Tusnádfürdői Tusványos Szabad Egyetemre. Vagy éppen a csíksomjói búcsúra.
100 évvel Trianon után a magyar nemzet megmaradása az összetartozásban rejlik. Sok szomorú és becstelen esemény után végre eljutottunk oda, hogy érezzük, mit jelent valójában. Minden magyar felelős, minden magyarért.